Csodálatosan szép napot kívánok mindenkinek, elérkeztünk egy újabb körmös videóhoz a nagy csatornán. Ha bárki lemaradt volna róla, akkor elindult a vlog csatornám, amit felteszek nektek kártyára is, illetve leteszem nektek a leírásba is, hogyha van kedvetek, akkor nézzetek rá, ha esetleg fel is iratkoztok, azt pedig nagyon szépen megköszönöm. Viszont ebben a videóban az új körmömről lesz szó, amit már nagyon sok képen láthattatok, és nagyon sokan meg is jegyeztétek, hogy mennyire tetszik. Remélem emlékeztek rá az előző videóban, az előkészítésnél itt hagytuk abba, ha arról a videóról lemaradtatok volna, felteszem nektek megint csak kártyára. Következő lépésben egy szálmentes törlővel, illetve egy cleanser per előkészítő folyadékkal áttöröltem a körmöm felszínét. Nagyon odafigyelve a sáncokat is kitöröltem, hogyha bármi por maradt volna benne portalanítás után, akkor azt is kitöröljem. Ezután elővettem a dual formokat, ugyanis aki úgy tippelt, hogy polygel-lel, illetve future gel-lel fogunk dolgozni, az nagyon jól tippelt. Ahogy láttátok már, sztoriba egyszer kiraktam, Brillbirdtől rendeltem mindent, úgyhogy az ehhez tartozó cuccok is tőlük vannak. Nem tudom, őszintén megmondom, hogy egy dual formnak milyennek kell lennie, de nem vagyok teljesen elájulva tőlük. Na mindegy, ez csak saját vélemény. Elkezdtem felpróbálgatni a körmömre a dual formokat. Azt tudni kell, hogy igaz, hogy még sose csináltam, viszont rengeteg videót láttam már róla, és elméletben tisztában vagyok a szabályokkal, és a kötelezően csinálni kell, illetve tilos csinálni dolgokkal. Úgyhogy megpróbáltam ezekre nagyon-nagyon részletesen odafigyelni, és ha valaki nem tudná, a dual formokat lehet reszelni, illetve kell is reszelni, ugyanis senkinek se lesz ugyanolyan a körömágya, és hogyha azt szeretnétek, hogy tökéletesen illeszkedjen a saját körmötökre, akkor mindenképpen reszelni kell rajta. Mivel a dual formok sokkal keményebbek, mint a sima, ezért sokkal nehezebb, illetve macerásabb reszelni, mint a simákat. Nagyon sorjásan tudod reszelni, úgyhogy arra is oda kell figyelned, hogy a sorját rendesen leszed róla, mert ha nem szeded le a formázás után, akkor a köröm építésénél az problémákat jelenthet neked. Miután az első körmömmel kész voltam, amit láttatok is, megismétlem ezt a folyamatot az összes körmömön, és megpróbáltam minden szabályra végig odafigyelni, amit majd a későbbiekben láthattok, hogy valószínű, hogy nem jött teljesen úgy össze, ahogy szerettem volna, de elsőre egyébként mindegy, nem spoilerezek. Decir. Él me encanta, yo lo quiero, pues dímelo a mí, que no hago daño. Baby, cuando te vi con tu falda, no exagero, me quería morir. Yo sé que estoy loco por ti. Baby.
tutti. Itt a végén barátilag szeretném megkérdezni tőletek, hogy szerintetek ez a méret úgy mégis kinek vagy minek a körmére lett kitalálva, és ez miért van benne a dobozban? Köszönöm, ha válaszoltok. Miután kiválasztottam a méreteket, látjátok, mindet formára reszelem, és megpróbálom a tökéletes illeszkedést kialakítani. Ezután megmutatom nektek, hogy több ecset közt vaciláltam, hogy melyiket fogom használni. Ugyanis láttam embereket polygelt használni természetes, illetve műanyag sört és ecsettel is, tehát valószínű, hogy annak nincsen túl nagy befolyása az anyagra. Az viszont kötelező, hogy valamilyen folyadékot használjatok a zselének a mozgatásához, ugyanis mindenféle ecsethez nagyon ragad. Muszáj használni egy kis folyadékot. Az lenne az ideális, hogyha a zselének a saját formázó folyadékát használnátok, viszont ha minden törik szakad, akkor sima alkohollal is tudjátok formázni az anyagot. Amit nagyon sok helyen hallottam kiemelni, hogy az viszont egy nagyon nagy hiba, hogyha túl sok folyadékot használtok, ugyanis az levegősödéshez, illetve rossz kötéshez is vezethet. Egyébként a Brillburnnek ez a folyadéka elképesztően jó efres illatú, úgyhogy szerintem ez egy nagyon cuki kis lépés volt tőlük. Átölöm újra az összes körmömet, hogy véletlenül sem maradjon rajta semmi szősz, zsír vagy bármi ilyesmi. Ezután átmegyek rajta nail preppel. Ha jól emlékszem, két rétegbe vittem fel a nail preppet, ugyanis egy kicsit pánikoltam attól, hogy jól fog-e működni ez a future zselé. És ezután pedig egy savmentes primert helyeztem fel, csak a körmöm felületére egy vékony rétegben. Pár helyen láttam azt is, hogy kifejezetten jót tud tenni a polygelnek, hogyha tesztek alá egy base gélt, úgyhogy én is használtam egyet, a Brillburnnek használtam a bázis zseléjét, viszont valamilyen nem mutattam meg, úgyhogy sajnos nem látjátok, hogy pontosan melyik egy nagyon-nagyon vékony kis réteget tettem fel, természetesen megköttettem, és utána teszem fel a körmöt. Stressed all the waiting, I keep them waiting. Makeup on fleek,
így néz ki ez a kis tubus, és én kis naív vettem hozzá egy ilyen kinyomó szerkezetet, ami teljesen felesleges, ugyanis egészen jól kijön a tubusból az anyag, úgyhogy felesleges hozzá ez a szerkezet, és őszintén megmondom, hogy mindenhol azt láttam, hogy egy ilyen kis keverős spatulával szedték le az anyagot a tubusról, viszont ezt is teljesen feleslegesnek tartom, ugyanis teljesen egyszerűen bele lehet nyomni a tipbe anélkül, hogy bármi történne vele. Majd egy éppen hogy benedvesített ecsettel elkezdtem eldolgozgatni az anyagot, és nézzétek el nekem. Nem tudom, hogy ti mit fogtok szólni hozzá, de szerintem teljes mértékben látszik mindenkiba, és valószínű, hogy azért gondoltam, hogy ennyire sok anyagra lesz szükségem, mert extra hosszú körmöt szerettem volna csinálni, ami egyébként nem extra hosszú, tehát egy jó kis méretes köröm, viszont a tipnek a végéig építettem, az utolsó csíkig építettem ki a körmöt, és aki egy kicsit is tud valamit, valamicskét, a dual formról, az tudja, hogy nem hosszú köröm építésére van kifejezetten. Úgyhogy itt elpepecselgettem vele, hogy mennyi kell, hogy lesz ez jó, hogy nem lesz jó. Elkezdtem tapasztalgatni, és villámgyorsan rájöttem, hogy ez így nagyon-nagyon sok lesz. Úgyhogy amikor feltettem az első tippet a körmömre, akkor ért a nagy meglepetés, hogy valószínű, hogy ez így nem lesz jó. Miután feltettem a tippet, felfordítottam a körmöm, és elkezdtem az alját igazgatni, úgy, ahogy bármelyik magyar videóban láttam, ugyanis a két nagy magyar márkának vannak ilyen típusú videói is fent a YouTube-on. Úgyhogy elkezdtem alulról rendbe rakni, de nem voltam teljesen elégedett az eredménnyel, attól függetlenül megkötöttem lámpába, és elkezdtem csinálni a többi körmömet is.
második körömnél látjátok, hogy már egy kicsit talán jobban sikerült, viszont abban meg valahogy belemászott egy buborék, ami miatt nagyon mérges voltam, de ha jól emlékszem, sikerült félig meddig kipiszkálni. Egy picikét talán jobban sikerült most, ahogy nézem, de még mindig nem olyan, mint kellene, hogy legyen. És ezután elkezdtem jelentősen kevesebb mennyiséget tenni, viszont már itt éreztem, hogy ez így nem lesz jó, mert nincsen meg a köröm kellő vastagsága a stresszpontnál, úgyhogy elképzelni nem tudtam, hogy mi fog történni, de hagytam, hogy menjen minden szépen magától, és majd valahogy kialakul. Él me encanta, yo lo quiero, pues dímelo a mí, que no hago daño. Baby, cuando te vi con tu falda, no exagero, me quería morir. Yo sé que estoy loco por ti. Ezután végre eljöttünk ahhoz a részhez, amikor levehettem az első duálformát. És ha valami, akkor ez nagyon vicces és nagyon jó buli leszedegetni. És ahogy látjátok, amit mondtam is, közel sincs meg a körömnek a kellő vastagsága egy ilyen hosszú körömhöz. De úgy voltam vele, hogy megnézzük, hogy mit tud, és majd utána bírálunk. To the car, got a six pack in the trunk. I'm like, you know me, but you don't be. Better back the fuck up off me. You soft G, I'm the boss B. Trying to double cross me is costly. Yeah, I'm the coldest, and you know this. When I wrote this, I was focused. Now I'm laughing and I'm walking. Ain't got time for the talking. You hoe,
hoping and wishing that I ain't gonna start with the dissing. You holding and folding, this chance right here is golden. Yeah, I'm the chosen and the broken, steaming hot and smoking. You choking and coughing, this right here is awesome. I'm the freshest and the flyest on the mic device. I'm like Poltergeist, and I say it twice if I need to do it, cause your energy is gonna get me through it. Day and night, night and day, this is what I came to say. Live now to see another day, speak now or hold your peace today. I say, what you gonna do with this? What you gonna do with this? Say what you gonna do with this right here? I say, what you gonna do with this? What you gonna do with this? Say what you gonna do with this right here? Bring it back. Okay, now we had a whole lot of MCs on this stage here tonight, but I want y'all to know one thing. This is my motherfucking house. Baseline and the drum kit. This right here, that dumb shit. Punch in the eye, slap you in the mouth, jab you in your rib, quit. Feel the funk, keep the pace. Now we all up in your face. Keep the faith, don't cross the line. We all up in your personal space. No, not today. Tehát így néznek ki a körmeim jelenleg. Ha valaki nem kapcsolt volna menet közbe, vagy nem hallotta, látta volna még soha, a dual formnak az a lényege, hogy pont meg van fordítva, mint a sima sablonos technika. A sima sablonos technikával a köröm alja lesz teljesen egyenes, és teljesen tapadásmentes, és a körömnek a tetejét kell fixálni, viszont a dual form az egy reverse, tehát visszafele működő technika, ami azt jelenti, hogy a köröm teteje tökéletes lesz, viszont az alját fixálni kell. Reszelésmentes technikának is hívják ezt a körmöt, ugyanis a felső réteget nem kifejezetten kell piszkálni. Látjátok, volt pár hely, ahol ilyen kis vékony szálas valami történt, úgyhogy azt levágtam. How the fuck do you figure you can duplicate things that we do? Cause it's the E into the I, C into the E. Yes, we rip flows like this crazily. Majd ezután elővettem egy orosz manikűr fejet, és azzal mentem végig a körömágyi részen, ugyanis egy-két helyen természetesen sikerült kinyomni a zselét. Majd elkezdtem körbe reszelni egy 180-as reszelővel, hogyha jól látom. Igen, egy 180-as reszelővel. És mindenképpen szerettem volna egy icipicikét szűkített kockát csinálni. Ezután pedig elővettem egy rendes karbid csiszolófejet és az alját, ahol egy picit befolyt vagy nem egyenletes a zselé, kireszeltem. Oké,
Ezután elkezdtem csinálni a többi körmömet is, és mivel látjátok, hogy ez egy áttetsző rózsaszín zselé, minden látszik, minden hiba, és minden jó dolog is tökéletesen látszik. Az is látszik, hogy nem egyenletes zselé, ahogy felvittem. Van pár hely, ahol vastagabb, van pár hely, ahol vékonyabb. Az is látszik, hogy vannak buborékok is, és az is látszik, hogy kellőképpen kifolyt a szabad széli résznél, ami megint csak nem egy király dolog. Viszont a formája nagyon szép, szerintem. Amikor így tartom a kezem, akkor látjátok, hogy nem teljesen követi mindegyik körmömön a formát. A saját körmöm formáját nem mindenhol követi a meghosszabbítás tökéletesen, ami azért is nagyon fájó pont, mert nem voltak feltétlenül a legjobb méretűek ezek a tippek az én körmömre, ugyanis, ha jól emlékszem, akkor összesen 3 körmömnél volt olyan a tipp, hogy jó lett volna egy köztes méret, ha nagyot választottam volna, az hatalmas lett volna, hogyha a kisebbet választom, akkor pedig egyáltalán nem ér faltól falig, úgymond, a műkörmöm. Úgyhogy van, ahol azt a megoldást választottam, hogy teljesen lereszeltem a tippből, van, ahol a kisebbel mentem, és gondoltam, hogy majd valahogy kiegészítem, de nem lett hibátlan, és őszintén megmondom, hogy még nem feltétlen tudom, hogy ezt hogy lehet jól megoldani, de rajta vagyok az ügyem. Ezután az összes körmöm alját átreszeltem, ahogy látjátok, elővettem egy nagyon apróka kis orosz manikűr csiszolófejet is, hogy mindenhova beférjek. És elkészült a körmöm formája. Le is mattítottam a felületét, ugyanis ha szeretnétek géllakot vagy bármiféle színt tenni a felszínre, kötelezően bufferrel át kell menni rajta, ugyanis arra a fényes felületre nagyon kicsi a valószínűsége, hogy tökéletesen megtapadna bármi is. Ebben a rendelésben érkezett nekem egy elképesztően gyönyörű géllak, a Go GL59-es árnyalat, ami egy gyönyörű kék, és őszintén megmondom, hogy jelenleg azt hiszem, hogy a kedvenc színem, ugyanis ez a köröm a kezemen van szerintem 3 hete, de lehet, hogy lassan egy hónapja is, és még nem sikerült megunni. Úgyhogy nagyon rossz érzés, hogy lassan meg kell válnom tőle, és valamire le kell cserélni. Tú y yo queriéndonos como locos y con os somos los dos. Tú y yo queriéndonos damos melo en el trono. Oh baby, estoy loco por ti.
Szerettem volna mindenképpen viszonylag egységes, de mégsem egyforma körmöket csinálni, úgyhogy teljesen hagytam, hogy a leghirtelenebb gondolataim irányítsanak. Így jött a színek elosztása, ahogy látjátok, egy feketével van párosítva. Két rétegben vittem fel a villakot. Fantasztikus fedés mind a két színnél, gyönyörűen pigmentáltak, és nagyon-nagyon jól kiegészítik egymást szerintem. To the car, got a six pack in the trunk. I'm like, think you know me, but you don't be. Better back the fuck up off me. You soft G, I'm the boss B. Tryna double cross me, it's costly. I'm the coldest, and you know this. When I wrote this, I was focused. Now I'm laughing and I'm walking. Ain't got time for the talking. You hoping and wishing that I ain't gonna start with the dissing. You holding and folding. This chance right here is golden. Yeah, I'm the chosen and the broken. Steaming hot and smoking. You choking and coughing. This right here is awesome. I'm the freshest and the flyest on the mic. Device, I'm like Poltergeist, and I say it twice if I need to do it, cause your energy is gonna get me through it, day and night, night and day, this is what I came to say, live now to see another day, speak now or hold your peace today, I say, what you gonna do with this, what you gonna do with this, say what you gonna do with this, right here, I say, what you gonna do with this, what you gonna do with this, say what you gonna do with this, right here, bring it back, okay. Sajnos nem vettem fel nektek azt a részt, amikor elkészült a körmöm jelenlegi kinézete, viszont egy képet be fogok vágni, és természetesen gyorsan végigvezetlek titeket azon is, de el szeretném nektek mondani, hogy így nézett ki véglegesen a körmöm. Viszont másnap kettő körmöm is letört, természetesen a stresszpontnál, ugyanis nem elég vastag a köröm ahhoz, hogy egy ilyen hosszú formát meg tudjon tartani. Úgyhogy fogtam magam és elkezdtem tesztelni, és nem duál forma, hanem csak simán üvegből, tubusból kinyomva, ecsettel, mintha porcelánt helyeztem volna fel a körmömre. Elkezdtem odalapogatni szépen a zselét. Polygel egyébként egy porcelán zselé, akril zselé, tehát egyikkel se lőttök mellé, akármit mondtok rá. Viszont inkább úgy kell felvinni, mint egy porcelánt, és elkezdtem kiépíteni azt a formát és vastagságot, ami szerintem megfelelő egy ilyen hosszú körömhöz. És miután ezzel kész voltam, az ezen a képen látott mintát csináltam meg a körmömre, ami egyébként azóta is a körmömön van, egyik körmöm tört le, azt hiszem, hogy múlt héten, viszont fogalmam sincs, hogy mi történhetett vele. De a lényeg az, hogy egyébként nagyon-nagyon jól bírják, nincsen semmi levegősödés, ami egyébként érdekes és nagyon-nagyon szimpatikus, ugyanis az én körmeim azért hajlamosak rá. Ahogy látjátok, a hüvelyk mutató és a középső ujjamon egy-egy kő van, ami teljesen egyszerűen csak középre, a legaljára a körömágyamnak fel van helyezve. Nail art
glue-val, ragasztóval ragasztottam fel. A Brill Burnnek van egy ilyen zselé, ami kifejezetten kövekre van. Iszonyatosan jól tartja, leimádkozni se tudjátok ezeket a köveket a körmömről, úgyhogy ezek fantasztikusak. És a gyűrűs ujjamra és a kis ujjamra, ahogy láttátok az eredeti képeken, illetve videókon inkább, a gyűrűs ujjam fekete alap, a hüvelyk ujjam pedig kék alap. Nagyon-nagyon vékony kis díszítő ecsettel, 4 darab egymással párhuzamos, viszonylag vékony, de mégis mutatós vonalat húztam. A kis ujjamra pedig ennek az ellenkezőjét csináltam. Ami nagyon fontos ezeknél a vonalaknál, próbáljátok lefektetni az ecseteteket, és akkor sokkal-sokkal egyenesebb vonalat tudtok húzni, mint hogyha merőlegesen tartjátok a körömre, akkor sokkal nagyobb a hibázási lehetőség, be tud remegni a kezetek, és az ecsetnek a kis hegye nagyon könnyen el tud mozdulni, viszont ha szinte ráfektetitek laposan a körmötökre, akkor egész egyszerűen tudtok vonalat húzni. És igazából ennyi is a történet, húztam még rá egy matt fedőlakot, viszont a matt fedőlakokkal nagyon-nagyon nincsen szerencsém, nem sokára ennek egy kicsit részletesebben utána is járunk, de a lényeg, hogy viszonylag matt a körmöm. Valamiért úgy éreztem, hogy nagyon-nagyon jó lenne a matt ehhez a körömhöz, sokkal jobban szeretném, hogyha még mattabb lenne. Ha van bármiféle ajánlásotok matt fedő fényre, lakra, nagyon szívesen fogadom, és ez a végleges körmöm. Alig várom egyébként, hogy csináljam a következőt, de nagyon-nagyon sajnálnám leszedni, ezért halogatom még mindig. Remélem, hogy tetszett nektek ez az új kis teszt, hogyha igen, akkor dobjatok egy lájkot erre a videóra, hogyha nem tetszik, akkor dobjatok diszlájkot, szabad világban élünk. Viszont ettől függetlenül nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, a következőben találkozunk, csekkoljátok le a vlog csatornát, sziasztok!